Tudod a választ arra a kérdésre, hogy mi az, amivel a legtöbbet tehetsz az egészségedért? Talán az alvás? Az egészséges étkezés? A rendszeres testmozgás? De ezek után talán jobb, hogyha úgy teszem fel a kérdést, hogy mi az, ami közvetlenül kapcsolódik az összes előbbi tevékenységhez. De mielőtt bármibe is belekezdenénk, fontos tudnod, hogy amennyiben a képernyőn olvasható betegségek vagy tünetek bármelyike jelen van az életedben, akkor a módszer gyakorlása nem ajánlott. A közhiedelemmel ellentétben nem arra van szükségünk, hogy több oxigént juttassunk be a szervezetünkbe nagy sóhajokkal és nagy mély levegőkkel, hanem pont az ellenkezőjét szeretnénk elérni, a szén-dioxid szint növekedését. Rengeteg tünet kezelésében segítséget nyújthat a Buteyko módszer, illetve egyes betegségekre, legyen az mentális vagy fizikai, kifejezetten ajánlott az alkalmazása a tünetek csökkentésének érdekében. Amit ebből kiemelnék, hogy összességében jelentős mértékben segíti a stresszkezelést, ezáltal sokkal könnyebbé válik relaxálni, ellazulni, és az alvásunk minőségét is javítani fogja. Olyan mentális változásokat is észrevehetünk, akár már pár nap gyakorlás után is, hogy hogyan kezeljük az akadályainkat, hogyan reagálunk a stressz helyzetekre, vagy hogy általánosságban milyen szemmel látjuk a világot. Hogy érzel jelenleg a légzéseddel kapcsolatban? Gyakran észreveszed azt, hogy zihálsz, nem jutsz elég levegőhöz, hiába sóhajtasz, ugyanúgy légszomjad van, és valahogy véletlen. Ez párosul egy idegeskedéssel, ingerlékeny vagy, szorongsz, aggódsz, tele vagy negatív érzelmekkel. Ez nem véletlen. A gyakorlás megkezdése előtt érdemes megmérni, hogy jelenleg hol áll a te szén-dioxid tolerancia szinted. Ez az adat egy viszonylag pontos képet tud adni arról, hogy hogyan hat a te habituális légzésed az egészségedre. A mérést érdemes közvetlenül ébredés után végezni, ugyanis alvás közben csak is a habituális reflexes légzésünkkel dolgozunk, vagyis előtte nem tudjuk befolyásolni a testünket, hogy esetleg egy jobb értéket, eredményt kapjunk. Ettől függetlenül érdemes lehet most is elvégezni a gyakorlás előtt ezt a mérést, mert az eredmény hasonló lesz, mint amit ébredés után mérhetsz. A mérés elvégzéséhez feküdj hanyat hajlított térdel. Fejeddel nyújtózz a fejtető irányába, és engedd le a vállaid. Figyeld meg a légzésed, ne irányítsd, csak hagyd, hogy reflexesen működjön. A légzésed nyugodt és kellőképpen lazultál, 2 légzés után, ahogy kifújtad a levegőt, csukd be a szád, fogd be az orrod, és indítsd el a stoppert. Addig mérd az időt, míg a legelső, még abszolút tűrhető, nem feszítő légszomjat megérzed. Ez szubjektív, de ellenőrizhető azáltal, hogyha a mérés után sóhajtanod kell, vagy az előbbieknél nagyobb levegővételre van szükséged, akkor túl sokáig tartottad vissza a lélegzeted. Ebben az esetben pihenj egy percet, nyugtasd meg a légzésed, majd ha visszatért a szokásos légzés mintád, ismételd meg a mérést. Az eredmény egy 1-től 5-ig terjedő skálán értékelhető. Az első oszlopban láthatod a légszomj megjelenéséig eltelt másodpercek számát, a második oszlopban pedig a jellemzően ehhez társuló percenkénti nyugalmi légzés számot. Soronként olvashatod az eredményhez tartozó tipikus tüneteket, amik további megerősítést adhatnak abban, hogy jól végezted-e a mérést. Talán mondanom sem kell, de a cél, hogy ezt az értéket 40 fölött tartsd, lehetőleg fél éven keresztül, ami bizonyítaná a gyakorlásod sikerességét. Most, hogy túl vagy ezen a mérésen, elkezdhetsz gyakorolni.
Választhatod az egyszerűbb, könnyebb utat, amivel sajnos nem juthatsz olyan messzire, de már azzal is tudsz javítani a légzés mintádon. Vagy választhatod a 3 lépcsős módszert, ami biztosra megy abban, hogy a légzés technikát a lehető legtökéletesebbre fejleszd. Ha úgy érzed, hogy most nincs annyi energiád és időd, hogy rászállj egy 10 percet erre a gyakorlásra, akkor válaszd az egyszerűbb módszert, de egy idő után, ha fejlődni szeretnél, muszáj lesz a 3 lépéses módszert választanod. Buteyko 2 alapszabályt fogalmazott meg a helyes légzés minta megőrzésének érdekében. Az első, balkész szabály szerint a rekeszizom lazítása a fő célunk, ez amúgy a 3 lépcsős módszernek az első lépése. Ennek lazításával egy reflexes légzés csökkentést érhetünk el, vagyis már is egy lépéssel közelebb kerülhetünk a célunkhoz. A második, vagyis a jobbkész szabály szerint pedig a szánkat lehetőleg egész nap csukva kell tartanunk, vagyis arra kell törekednünk, hogy csak is kizárólag az orrunkon keresztül lélegezzünk. Ehhez tartozik még az is, hogy ki kell alakítanunk a helyes testtartást, ugyanis hogyha egy ideális középhelyzetben tartjuk a törzsünket, a vállunk nincs előreesve, fejjel finoman megnyújtózunk felfelé, akkor csökken a nyomás a rekeszizmon, ugyanis hogyha előre vagyunk hajolva, be vagyunk görnyedve, akkor a nyomás megnő a rekeszizmon, és ez egy idő után azt fogja eredményezni, hogy a légzésünk szaporábbá válik. Ne szegje kedved, hogyha esetleg ezekből bármelyiket nem tudod betartani. Az egyszerű módszerrel gyakorlást már így is elkezdheted, viszont el kell kezdened dolgoznod a rekeszlazításon, a hasi légzésen, illetve fordíts több figyelmet arra, hogy a szádat csukva tartod, és lehetőleg csak is orrodon keresztül lélegzel. Az egyszerű módszer gyakorlásához feküdj hanyat hajlított térdel, és nyújtózkodj nyakból a fejtető irányába, az állat enyhén behúzva. Lehetőleg orron keresztül, hasi légzéssel dolgozz, de ha nem megy, nem muszáj erőltetned. Figyeld meg a légzésed. Hallgasd, érezd, ahogy az orrodon keresztül áramlik a levegő. Lazítsd el a tested, vezesd végig a figyelmed a végtagjaidon, és engedj el mindent. Ha felkészültél, csökkentsd a légzésed mértékét annyira, hogy egy enyhe, tűrhető légszomjat érezz, és tartsd fent ezt az érzést 4 percen keresztül. Teljesen természetes, ha a figyelmed elterelődik, de emiatt ne aggódj, csak fordítsd vissza a figyelmed a légzésedre. Ha végeztél, pihenj egy percet, és akár 5-ször is megismételheted ezt a gyakorlatot, de ha még csak most ismerkedsz a légző gyakorlatokkal, akkor inkább azt ajánlanám, hogy legfeljebb 2-szer ismételd. Célszerű a gyakorlások számát idővel növelni, és akár gyaloglás vagy bármilyen egyéb szigorú figyelmet nem igénylő tevékenység közben is végezheted, például passzív szórakozás közben.